végén az, amit nem szállunk a szart. Milyen kemény volt, hogy oda vert neki. Van benne majd 300 lóerő. Mi 300? Majd közel 200. Csak 180 hány lóerő, azt mondja. Azt tiltatni kell a Suzuki. Ez ilyen talajegyenlítés. Szépen egyesen húzza a talajt. Hát. Mi van, Proktor? Viktor! Szerintem ott fog jönni idegből, szóval gyere arrébb! Maradj inkább! Nézd már, itt jobb első kereket, nagy sárkupat az egész. Tud itt szét fog rugatni. Hajrá, Robi! Szerinted Viktor megtakarja sárra? Meg. Remélem. Van olyan köcsög. Ne Egyet, Peti, már innentől vér, mert ez bármikor elindulhat. lepadlózza. Egyet, mert az mindjárt fog indulni. Tudom. Robi utolt ide. Egyet, megy. Ja, már veszed? Már mióta? 2 perc. Ja, vel.